Jó estét kívánok, ahogy a sporthírek végén ígértem. Mai vendégünk itt a Bajnokok városában az Alba Régió ST és a Köfém SC elnöke Balázs Imre, akivel hát sok mindenről fogunk beszélgetni, hiszen van miről, lesz új csarnok, kézilabda, kosárlabda, az egyiknél majd befejeződött a bajnokság, a másik esetében pedig ugye egy idegenbeli mérkőzés van még hátra. Szervusz Imre, üdvözöllek a műsorban, és köszönöm szépen, hogy eljöttél. Köszönöm szépen a meghívást. Hát tényleg van ugye három fő témánk, de akkor talán kezdjük a legkeményebb részével a dolgoknak, és akkor majd megyünk a pozitívval a vége felé, hogy mindenképpen jó legyen a mai beszélgetés kicsengése. Kezdjük akkor a kosárlabdával, amelyről hát az idei szezonban. Nem mondom, hogy sok jót nem lehet elmondani, mert azért a nemzetközi kupában én azt gondolom, hogy megfelelően helyt állt a csapat, de ha nagy egész nézzük, és ugye azt, hogy a 11. helyen végzett a csapat, akkor ez egy mélypont, ugye, de a 11. hely a bajnokságra vonatkozik. Hát egyértelműen. Én azt gondolom, hogy messze elmaradtunk attól a várakozástól, amire itt a bajnokság elején készültünk. Ez az eredmény egyértelműen szerintem nem kérdés, hogy méltatlan a fehérvári kosárlabdához. Nagyon sok oka van, hogy ez miért alakult így ki. Hát a szurkolókat most ez izgatja szerintem először, és talán a legjobban, akik még foglalkoznak ezzel a szezonnal, illetve az, hogy ki a felelős. Ugye mindig szeretjük ezt meg, ki a felelős, te vagy a felelős, Simon Balázs a felelős, Báne a felelős, ugye Zunis Branislav, vagy Ramírez is, szóval, hogy ez... Én azt gondolom, hogy azt sajnos nekem az a véleményem, hogy vagy a játékosok. Ebben az országban a gyűlölet az egy mélyebb érzés, mint a megbecsülés és a tisztelet. Sajnos ez rám nyomja a bélyegét az ilyen jellegű véleményekre is. Ettől függetlenül azt el kell ismerni, hogy ez egy közös felelősség. Tehát ezt nem lehet egy személyre rátolni, ebben megvan a felelősség a játékosnak, megvan a felelősség az edzőnek, megvan a felelősség a sportvezetőnek, megvan mindenkinek, aki ebben benne van. De rendkívül hullámzó teljesítményt nyújtottunk ebben az évben. Ez nem csak azon mutatkozik meg, hogy szerepeltünk a nemzetközben, azt gondolom, hogy teljes egészében kimagasló, hiszen olyan csapatokat vertünk meg, és egy hajszállal maradtunk le, egy ponttal maradtunk le egy olyan izraeli csapattól, ami azt gondolom, hogy Európában is meg fogja állni a helyét a jövőben, hanem bajnokság a magyar csapatok közül is itthon sikerült megvernünk a Körmendet és a Szombathelyt, de úgy van, akkor kikaptunk itthon a Veszberéntől és a Soprontól. Tehát hihetetlen hullámzó volt az eredményességünk és a játékunk is. És hiába próbáltunk megváltoztatni játékos cserével vagy edzőcserével, ezt nem sikerült megváltoztatni. Ez mindenféleképpen azt gondolom, hogy egy kudarc, le kell vonni a tanulságokat. Ettől még én azt gondolom, hogy senki ne feltételezze azt, hogy itt bárki is rosszat akarna, itt mindenki jót akar, mindenki azt szeretné, hogyha az Albafehérvár minden évben a bajnoki címért lenne versenyben. Mi azért dolgozunk, hogy jövőben ez sikerüljön. Ugye Branislav Zunisot decemberben menesztettétek, ezt ma is jó döntésnek tartod? Ugye korábban az volt a gyakorlat, én 2015-ben, amikor ide kerültem, akkor ugye volt még különböző olyan lehetőség, hogy a játékosok kiválasztásában az akkori szakmai vezetés is véleményt formált. Báne azt kérte, hogy szeretne ezt teljes egészében ennek a felelősséget magára venni, tehát ő szeretné kiválasztani a játékosokat. Ez gyakorlatilag így volt. Nyilván ez egy egyfajta döntési szabadsággal is jár, de egyfajta felelősséggel is. És függetlenül attól, hogy én a Bánét egy jó edzőnek tartom, és egy sikeres edzőnek tartom, ebben az évben ez nem úgy sikerült. És több olyan jel volt, ami miatt úgy éreztük, hogy váltani kell. Azt, hogy ez hogy váltotta be a reményeket, én úgy gondolom, hogy ezt a jövő fogja majd eldönteni. Mindenféleképpen az a véleményem, hogy a lehetőséget meg kell adni a jelenlegi edzőnek is abban, hogy ő is próbáljon összerakni a csapatot, abban viszont mindenképpen szeretnénk változtatni, hogy ilyen egy személyes felelősséget ezt nem nagyon szeretném jövőben megengedni. Tehát akkor Ramírez mester marad? Igen, tehát az edző személye marad, viszont az, hogy a játékosok kiválasztásában biztos, hogy lesz egyfajta olyan stáb, aki ebben őt valamilyen szempontból segít, illetve kontrollálja. Ugye az elmúlt években az volt a tendencia, hogy ugye öt amerikai
szerepelt rendszeresen az Alba keretében. Ebben várható-e bármiféle változás? Tehát ugye ez, ha csak a magyar bajnokságot nézzük, ugye itt is vannak olyan csapatok, ahol ez vegyes van, ahol a szerbekre vagy délszlávokra esküsznek. Lesz ebben bármiféle változás? Vagy egyáltalán ez nem számít, ha valaki jó játékos, akkor jöjjön ide? Én ezt nyilván én nem szeretnék beleszólni. Eddig is szóltam bele, ezután sem fogok. Ez megvan, kinek a felelőssége, ő neki kell ezt a döntést meghoznia. A személyes véleményem az, hogy az elmúlt években ugye a amerikai játékosok szerepeltek az Alba csapatában, viszont egyértelműen látszik, hogy ez nem szerencsés. Tehát amikor egy kicsit is az eredmény nem úgy alakul, vagy egyfajta elvárás van a klubnak a játékosokkal szemben, abban a pillanatban összezárnak. Én szerencsésebbnek tartanám, hogyha egy vegyesen lennének a játékosok, tehát nem csak egy nemzetből lennék a külföldiek, de még egyszerre mondom, ez annak a stábnak lesz a kompetenciája, akinek a játékosok kiválasztása lesz a felelősség. Megvan ez a stáb? Nagyjából igen. Lehet tudni, hogy nagyjából kik vannak benne? Nyilván szakemberek, tehát nyilván a klub mellett körül dolgozó szakemberekre fogunk alapozni, akiknek az lesz a felelőssége, hogy ezt a öt külföldi játékost kiválasszák, és lehetőség szerint a lehető legjobbakat válasszák a lehetőségeink közül. Mennyire értesz azzal egyet, amit kicsit azt gondolom, hogy tehát elsősorban én gondolom így, az én véleményem, hogyha az ember hoz öt légióst, meg van két mondjuk közepes magyar játékosa, és az öt légiós az tényleg jó, akkor ott van az elejében, ha meg ez nem sikerül, és öt gyenge légióst hoz, vagy mondjuk az ötből csak egy vagy kettő válik be, akkor meg ott találja magát, ahol most az Alba. Tehát, hogy nagyban függ a magyar kosárlabda bajnokságban egy csapatnak a szereplése attól, hogy mennyire sikerül hát belenyúlni ebbe. Amikor ugye, hát, nyilván, ha amerikai légiósokról beszélgetünk, akkor sok esetben összevágott videókat, meg statisztikákat lehet látni. Nyilván más az amerikai kosárlabda egy picit, az egyetemi meg aztán pláne, mint az európai. Így van. Én azt gondolom erről az esetben, hogy ma a kosárlabda abba az irányba megy, hogy a külföldiek döntően meghatározzák az eredményességet, legalábbis a play-offig. Mert amikor sorozatterhel is jön, akkor azért a magyarokra is nagyon nagy teher hárul. De azért jól látszik, hogy mondjuk egy Jászberény el tudott jutni eddig a pontig. Egy Körmend szinte a külföldievel és két magyar játékosom, mert fiatalokat nem számolom ebbe a körbe, gyakorlatilag vezeti a bajnokságot. Látszik, hogy azok a csapatok, mondjuk egy Szombathely, a komoly magyar mag van például, ő most kezd összeállni. Tehát a sorozatterhelés esetében mindenképpen ki fog jönni az, hogy ahol a magyar állomány, nevezzük így, erős, azért azok helyzeti előnyben lesznek. Azt is hozzá kell tenni, hogy nagyon-nagyon kevés a komoly magyar játékos, tehát nagyon szűk az a piac, ahonnan választani lehet ezeket a játékosokat. Nem szerencsés ez a papírból való igazolás, ebben is nyilván lehet, vagy kell változtatni, hogy mindenféleképpen próbajátékot kell kérni. Amit azonban nevezzük ugye a mi játékosaim mentségére ebben az évben, bár nem hiszem, hogy arra szorulnának, hogy én felmentsem őket, mert a felelősség őket is terheli, de azért nagyon komoly terhelésnek voltak kitéve, tehát azért október óta szerda-szombat ritmusban játszottak, nincs még egy olyan magyar csapat, aki ebben a ritmusban játszott volna, és azért, ha jól belegondolunk, egy kosárral maradtunk le attól, hogy mi a playoffra még versenyben legyünk, és kettő győzelemre maradtunk le az ötödik helytől. Tehát annyira szoros a mezőny és annyira kiegyenlített, hogy ez nem azt jelenti, hogy az Albát rommá verték, ez azt jelenti, hogy volt egy sorozatterhelés, és rendkívül hullámzó volt a teljesítményünk. Nyilván keresték alapvetően a pozitívumokat, én legalábbis így élem az életemet, tehát hogyha itt a bajnokság utolsó szakaszát nézzük, az arra mindenféleképpen jó volt, hogy jó néhány fiatal játékos beleszagoljon az NB1 világába. Mennyire lehet majd rájuk építeni akár a következő szezonban, vagy szezonokban? Ez egy stratégiai cél. Tehát 2015-ben, amikor a Farkason itt én felkértem, hogy legyen a klub szakmai igazgatója, akkor azt az 5 éves programot kértem, hogy dolgozzak ki, hogy 2020-ra legalább 2 vagy 3 olyan játékosa legyen az Albán, akik az utánpótlásból kerülnek ki. Ezt ha nagyon szigorúan nézem, és ez egy pozitívum, már erre az évre ugye sikerült. Jelen pillanatban 7 olyan fiatal játékosunk van, akik még utánpótlás korúak és profi szerződéssel, hosszú távú profi szerződéssel rendelkeznek, és van még alattuk is a alsóbb korosztályban is olyan játékos, aki abszolút
alkalmas lehet arra, hogy, hogy bekerüljön ebbe az alba keretében. Mindenféleképpen rájuk szeretnénk alapozni a jövő fehérvári keretét, már csak azért is, mert ugye szeretnénk, hogy ide járjanak egyetemre. Tehát ez az egész egyetemi programmal együttműködés pont azért alakítottuk így ki, hogy, hogy legyen egy lehetőség ezeknek a sportolóknak nem csak tanulni, hanem mellette profi kosárlabdázók is maradni, vagy esetleg más profi sportágot, aki esetleg másban érdekelt a városban. De a kosárlabdában mindenképpen szeretnénk, hogyha jó néhányan tovább tanulnának, és egy hosszú távon tudnák bennünk gondolkodni. Ez egy óriási erőt jelenthet, tehát nem szeretnénk évente cserélni a magyarjainkat, és arra is kell törekednünk, hogy a külföldiek vonatkozásában is próbáljunk meg hosszú távú szerződést kötni, hiszen sokkal nagyobb felelősséggel kell, hogy bírjon egy játékos abban a vonatkozásban is, hogyha több évig van itt. Sajnos mi mentálisan nem voltunk erősek ebben az évben. Az egy megdöbbentő volt számomra, hogy például Pakson a 38 éves irányítónk vetődött be a nézők közé a labdáért, a többiek meg nem voltak hajlandók lehajolni. Ez egy nagyon nagy probléma volt. Nem tudtunk ezen változtatni, nyilván ennek megvannak az okai, meg kell vizsgálni, hogy miért nem sikerült, de mindenképpen egy olyan csapatot szeretnénk, akit mondjuk hajt, küzd, eredményes, és nyilván ez szórakoztatja a közönséget. Ugye csak néhány nappal ezelőtt, egy nap előtt ért véget az Alba számára a bajnokság, de azt mondjuk lehet-e már látni, hogy kik azok, akik esetleg maradnak, vagy vannak-e már tárgyalások, akár csak puhatolózók, olyanokkal, akik érkezhetnek, hiszen nyilván előbb a tendenciál is ugye ez általában, hogy előbb a magyar maga alakul ki, és akkor ott augusztus magasságában szoktuk mi megtudni, hogy kik lehetnek azok a légiósok, akik idejönnek, akár csak próbajátékra, akár szerződéssel. Igen, vannak tárgyalások, és már elég régóta fognak ezek a tárgyalások. Ahogy korábban ütettem, nagyon-nagyon kevés a magyar játékos, a minőségi magyar játékos a hazai piacon, és ahogy tavaly is versenyben voltunk néhány játékos leigazolással kapcsolatban, ugye idén is szeretnénk néhány játékost megszerezni az Albának, egyre neveket nem szeretnék mondani, de rajtunk kívül még 4-5 olyan csapat van, aki ugyanezeket a játékosokat szeretné, tehát ebben van egy verseny, remélem, bízom benne, hogy mi fogunk ebből győztesen kikerülni, mindenféleképpen erősíteni szeretnénk a magyar magunkat, azzal a kitétellel, hogy nem szeretnénk, hogyha ez bármilyen gátat szabna a fiataljaink fejlődésének. Nagyon-nagyon nehéz megtalálni az irányt, hogy lehet eredményes egy klub úgy, hogy a fiatalokat folyamatosan építi, de én bízom benne, hogy sikerül ezt az összhangot megtalálni, és azok a tehetséges fiataljaink, akik már ugye az elmúlt mérkőzéseken helyet kaptak a csapatban, és bizonyították, hogy van bennük potenciális lehetőség, jövőre még többet kapnak, és akár már a következő szezontól sokkal meghatározóbb játékosok lehetnek. Jó, hát egy névre rá kell kérdezzek, Lóránt Péter, mert nyilván ő foglalkoztatja talán leginkább a szurkolókat, hogy marad, megy, mekkora az esély annak, hogy a jövőben is az Albában játszik. Továbbra sem szeretnék neveket mondani, nem ki szeretnék térni, de Lóránt Péter a fehérvári kosárlabdának egy értéke. Jó. Ezt a választ elfogadjuk, köszönöm szépen. Akkor váltsunk kézilabdára, itt talán picit derűsebb a kép, még akkor is, hogyha most a legutóbbi két bajnokin ugye a Vártnál talán picit gyengébb eredmény született, de ugye a szezon elején, azt hiszem, amikor beszélgettünk, akkor azt mondtad, hogy ugye itt a fiatalitás vonalán ez és ha az anyagiakat is nézzük, akkor a 9.-10. hely lehet nagyjából a realitás, és egyébként meg, hogyha megnézzük a tavalyi kerettel összehasonlítva a mostanit, akkor ugye kevesebb légióssal, több fiatallal, tulajdonképpen itt három fordulóval a vége előtt még valós esély mutatkozott arra, hogy az 5. helyre is odaérhessen a csapat. Most ugye úgy néz ki, hogy 7. lesz a gárda, de alapvetően erőn felül teljesített a csapat. Hazai pályán mindenféleképpen, hiszen ugye csak a legjobb 4 tudott itt győzni. Igen, látod? Tehát azért a magyar bajnokság teljesen, azért a kézilabda más célokért küzdünk, mint a kosárlabdában, mások is a lehetőségek. Én azt gondolom, hogy a női kézilabda ma Magyarországon a világ legerősebb bajnoksága. Hát egyértelműen látszik, ugye, hogy mint a BL döntőért, mint pedig az E-kupa döntőért magyar csapat versenyben van, és a Győrnek is van reális esélye azt, hogy a megszerezés megőrizze a BL címét, illetve most a Siófoknak is van reális esélye arra, hogy E-kupa döntőt játszon, és akár meg is nyeri az E-kupát. Tehát egyértelműen látszik, hogy a világ egyik legerősebb bajnoksága. Anyagiak tekintetében a mi klubunk kb. A 10. helyen van, ahol nagyjából én azt, mikor beszélgettünk nyár elején mondtam, ahhoz képest az egy remek szereplés. A fiataljaink nagyon jól szerepelnek, nagyon jól épülnek be, nagyon jó szakmai munkát végeznek az edzők és az egész stáb.
és azért folyamatosan fejlődnek a játékosaink, tehát folyamatosan épülnek be. Ezen a koncepción továbbra sem szeretnénk változtatni, tehát továbbra is a fiatalokat szeretnénk játszatni, és azt gondolom, hogy ebből a lehetőségek szerint a legtöbbet kihozni. Csak egy nagyon picit kanyarodjunk, hogy mondhatod, hogy két magyar csapat van harcban, ugye a két kupa döntőjét, tehát ezért a Siófokban elvétve, vagy nyomokban találni csak magyar játékost, azért ez alapvetően pedig nem feltétlenül a magyar kézilabda jövőjét szolgálja, nem is feltétlenül biztos, hogy jó reklám. Hogy... Én azt gondolom, hogy a Siófoknak semmiféleképpen nem szolgálja a Siófoknak a jövőjét, de ez egy ottani tulajdonosi vagy vezetői döntés. Viszont a magyar kézilabda szempontjából ezek a játékosok, a mi játékosaink például ezek ellen a játékosok ellen játszanak. Tehát azért azt nem szabad elfelejteni, a Siófokban jelen pillanatban Európa bajnokok, világbajnokok vagy tele voltak válogatott játékosokkal. Tehát nem mindegy, hogy ezek ellen a játékosok ellen készülnek hétről hétre, vagy pedig a színvonal miatt ugye gyengébb játékosok ellen készülnek. Ez egy nagyon nehéz kérdés. Ennyi külföldit nyilván én azt gondolom nem szerencsés, hiszen egyetlen egy magyar játékosa volt a Siófoknak ellenünk, aki pályára lépett. Ez a Siófok szempontjából szerintem nem jó, de még egyszer elmondom, ez az ő belügyük. Mi egy másodat járunk be. Nálunk a szabályoknak megfelelő számú külföldi van, ami jövőre valószínűleg még csökkenni fog, és inkább próbálunk fiatal tehetségeket beépíteni, és ugyanezt a szintet közelíteni hozzá, mert elérni azért még nem tartunk ott. Mennyire van kész a jövő évi keret? Kézzel a szempontjából egy kérdés van, ugye Nascimento abba hagyja a kézadat, igazából még nem tudjuk, hogy abba hagyja, de igazából felénk kezdte ezt, hogy abba hagyja, majd utána olyan hírek érkeztek, hogy még egy fél évet még játszik Érdem, ott egy bizonyos segítséget ad az Érdnek, mert ott történik egy váltás. A két orosz játékosunk haza igazolt, tehát ők hazamennek, érkezik egy francia szélsőnk, egy váltott kerettag szélsőnk, és két fiatal játékos érkezik még, egyik Győrből az Offenthalerre, illetve Wolf is Mercedes, amilyen Békéscsabán egy nagyon, nagyon komoly lövőerőt képviselő játékos érkezik meg hozzánk, és a többiek maradnak. És akkor gyakorlatilag ezzel meg is van a keret, vagy itt esetleg vannak még tárgyalások? Egy játékost szeretnénk még igazolni, bele vannak még tárgyalásaink, nem feltétlenül szükséges. Igazából, hogyha sikerővel megkapodunk, akkor próbálkozunk, de egyébként nem. Tehát ha úgy nézzük, kész van a keret, nagyon sok fiatal szerepel benne, nagyon sok tehetség van benne, a csapatnak a váza kerete megmarad, és reméljük, hogy jövőre sikerül ezt a szintet megtartunk, hogy egy kicsit feljebb is lépnünk. Ugye azt mondtad, és akkor ezzel a kérdéssel majd hamarosan át is kötök a csarnok témájára, azt hiszem, hogy két évvel ezelőtt talán, hogy ugye most akkor elindul ez a fiatalítási folyamat, és amíg nincs meg az új csarnok, addig nem is feltétlenül elvárás a nemzetközi kupa szereplés, hiszen a Köfém sportcsarnok legutóbb is csak ilyen nagyon-nagyon nagy jó indulattal volt alkalmas arra, hogy ugye HF kupa meccset lehessen benne rendezni. Akkor ez a folyamat megy tovább, marad, tehát egyelőre nem cél a nemzetközi kupa indulás, inkább az, hogy minél több fiatal fehérvári játékos kerüljön be a keretbe. Nyilván, ha olyan helyen fogunk végezni, akkor nyilván elindulunk nemzetközi kupában, de magán ezen a koncepción nem szeretnénk változtatni. A Köfön sportcsarnok már sajnos nem csak nemzetközi kupára, lassan NB1-es mérkőzések megrendezésére sem alkalmas, hiszen változnak a szabályok, egyre komolyabbak az előírások, szövetségi engedéllyel tudunk játszani benne. Nem szeretnénk máshova elvinni nemzetközi mérkőzést. Én úgy gondolom, hogy ha nemzetközi mérkőzést játszunk, ez a város szempontjából, a játékosok szempontjából, a szurkolók szempontjából mindenféleképpen szükségesnek tartom, hogy itt Fehérvárral rendezzük meg őket. Erre jelen pillanatban nincs alkalmas létesítmény. Ugye ezért gondoltuk azt, hogy 2021-re, mire ez a csarnok elkészül, addigra kell egy olyan csapatot, vagy addigra szeretnénk egy olyan csapatot felépíteni, amely alkalmas lesz a kupában való szereplésre. És reméljük, hogy ez így is lesz. És akkor az is biztos, hogy 2021-re fölépül a csarnok, mert nyilván egy csarnok kapcsán, meg mindig ez a szurkoló legfontosabb kérdése, hogy oké, nagyon szép, meg a tervek, meg a makett és egyéb dolgok, de hogy valóban elkészül-e 2021-re a csarnok. Ugye azt tudjuk, hogy az építőiparban azért ma hát vannak hézagok, és nem minden tud időben elkészülni. Itt a Corvinus-a közösen építendő kézilabdacsarnok építését hogy látod? Biztos, hogy el fogjuk kezdeni a
ahogy említetted, hogy ez a kiszámíthatatlan tényező van az építőiparban. 2020 év végére, 2021 elejére tervezzük a csarnok átadását. Most ott tartunk, hogy a terület lőszermentesítése és régészeti feltárása zajlik. Ezt követően ki fogunk írni egy közbeszerzési pályázatot a kivitelezésre, és amikor azt sikerrel zárul, és megtaláltuk a kivitelezőt, aki ezt meg fogja tudni építeni határidőre, megfelelő minőséggel, megfelelő garanciákkal, és leszerződtünk vele, akkor fogjuk tudni azt, hogy mikorra várható a befejezése. Mi úgy gondoljuk, hogy ez az időszak, ami meghatároztunk, ez a 2020 év vége, 2021 eleje, ez elegendő lesz, de ráhagyásra számolunk. Tehát a 21-es bajnoki szezont, mint a kosárlabda, mint pedig a kézilabda vonatkozásában, mert az új csarnokban szeretnénk megkezdeni. Említetted ezt a régészeti feltárás és a lőszermentesítést. Ebben mekkora rizikó van, hogy esetleg itt olyasmi kerül elő, ami mondjuk hónapokkal csúsztatja el az egész beruházásnak a kezdését? Hát ugye ez a terület történelmileg azért ugye kaszárnya volt, mindig katonai terület volt, majd pedig utána egy orosz laktanyaként üzemelt, tehát valószínűleg előzetesen váratlan fogunk találni lőszert vagy bármilyen hadászati eszközt, bár nem nagyon szeretnénk. Nem hiszem, hogy nagyon elhúzná. Párhuzamosan tudjuk a közbeszerzési eljárást ettől függetlenül megkezdeni. Én azt gondolom, hogy a reális kivitelezési munkák, tehát a földmunkák, illetve az alapozás, illetve a szerkezetépítés, azt mindenféleképpen őszre terveznénk, tehát ezt, igazából ez a folyamat esetleges elcsúszása az nem befolyásolja. Bízunk benne, hogy ez is tudjuk tartani a határidőt. Milyen lesz ez a csarnok? Gondolom 21. századi. Mindenféleképpen egy funkcionális csarnokot szerettünk volna építeni, ami mindenféle nemzetközi előírásnak, a mostani előírásoknak és a várható előírásoknak is megfelel. Azaz, hogy mind a FIBA, mind pedig a EHF, IHF, tehát mind a kosárlabda, mind pedig a kézilabda nemzetközi szövetség előírásának megfelel, 3000 ülőhelyes csarnok lesz, ami azt jelenti, hogy akár Európa-bajnoki negyed döntőket is lehet benne rendezni. A másik pedig olyan, hogy mivel az egyetemmel közösen van építve, mindenképpen a hasznosítására, vagy a működtetésére is nagy gondot fordítottunk, hiszen délelőttönként nem csak iskolai esetleges testnevelés órák megtartására lesz alkalmas, hanem mondjuk oktatási órák vagy előadásoknak a megtartására is, tehát szerepel majd benne egy 10 főtől 100 főig bővíthető előadótermek, különböző kiszolgálóhelyiségek. Amit korábban megkezdtünk, már egy rehabilitációs, prevenciós központ is oda fog költözni, kiegészítve különböző mozgás analitikai eszközökkel, és egy olyan kollégiummal, ami a sportolók szállás problémáját, illetve elhelyezési gondját fogja orvosolni. És akkor így gyakorlatilag a két klub az még közelebb kerül egymáshoz, tehát szervesen működik majd még inkább együtt egymás mellett a két klub vezetése, tehát gyakorlatilag az irodák is ide kerülnek? Racionálni szeretnénk a működést. Ugye a humán erőforrás igény az, ami egyébként minden esetben drága, és ezzel szeretnénk bizonyos területeket összevonni, attól függetlenül, hogy nem cél a gazdasági összeolvadás, tehát ez jelen esetben is ugye két önállóan gazdálkodó, önállóan működő klub, ez a jövőt illetően is ezt szeretnénk, ha ez így működne. Azzal, hogy nyilván vannak olyan akár beszerzések, akár működtetésbeli eszközök, dolgok, amiket közösen fogunk beszerezni, ilyenek például a közlekedési eszközök, a buszok, amiket már most is közösen vásárolunk, vagy akár az orvosi eszközök, vagy bármilyen más olyan, ami egyébként önállóan egy klubnak sok lenne, viszont kettőt tökéletesen tud elbírni. Ugye említette az is, hogy 3000 ülőhely, azért azt a 3000-es csarnokot nagyon jó lenne mindig, vagy legalábbis rendszeresen megtölteni, ezen is gondolom dolgozni kell. Hát természetes. A törvény alapján ugye ezt, ahogy megépítette a sportklub, 15 évig üzemeltetnie is kell. Tehát üzemeltetéshez nyilván, ha üresek a lelátók és nem kíváncsi a csapatunkra senki, az egy gyakorlatilag anyagi csődöt jelent. Éppen ezért nyilván amellett, hogy a csarnokot megépítjük, nyilván a csapat eredményességén is és dolgozni kell, illetve a szurkolók kiszolgálásán. Minden olyan szurkoló igény, amely a szurkolók kényelmét vagy szórakozását elősegíti, ezt megpróbáljuk beépíteni a csarnokba, amit jelenleg a mostani csarnok műszaki állapota vagy kialakítása miatt nem sikerül, azt mi mind szeretnénk ott javítani.
meg hát nyilván az elsősorban az eredményesség, és akár a játékos nevek azok, amik vonzók hát lehetnek, ami pedig nyilván plusz költséget jelenthet a klub számára, vagy a két klub számára. Egyértelmű, tehát nyilván ezzel a racionalizással azt is szeretnénk, ugye, hogy azért most mind a két klub bármennyire is sok a véleménye azzal, hogy kizárólag ugye állami támogatásból él, ez nem így van. Tehát a működtetésüknek körülbelül az egyharmadát biztosítjuk állami támogatásból vagy önkormányzati támogatásból, a többi részt az gyakorlatilag szponzor vagy egyéb bevétel. Ha ezt tudjuk racionalizálni, akkor nyilván több forrást tudunk a játékosok megszerzésére vagy leigazolására fordítani. Mindenképpen az a célunk, hogy teltházas mérkőzéseket, vagy közel teltházas mérkőzéseket játszunk. Tehát az, hogy a mérkőzés legyen az alapvonzó a nézők vagy a szurkolók számára, ez azt gondolom, nem kérdés. Én nagyon bízom benne, hogy mind a kosárlabda, mind a kézilabda olyan szintre fog jutni, hogy gyakorlatilag nem lehet majd egyet kapni a csarnokba. Úgy legyen. Ez jó végszó volt. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Nagy itt voltál. Önöknek pedig köszönöm már a megtisztelő figyelmüket. Ez volt a Bajnokok Városa, ezzel a műsorral legközelebb majd egy hét múlva találkozhatnak itt a Fehérvár Televízióban. Viszontlátásra!